Sziasztok srácok, itt vagyunk egy újabb videóban, és itt van velem Jaci. Ibek Flóri. Igen. A ketten videózunk. Ez Kamket. Mindjárt mondom nektek. Nem sokára Ráállítottam. Early Bird van. Na, sziasztok srácok, ebben a mai videóban bujocskázni fogunk. Sötét van, Flóri mond meg mennyi az idő, légy szíves. 7 óra 32, 7 mindjárt óra Early 32, Bird. mindjárt Early Bird, és ja. Flóri szerintem menj előre számolni. Én meg elfogyok valamit. De rossz a kam így. Nekem Nem is. amúgy. Nem amúgy, ez itt tök jó. Nekem nézd meg milyen szar. Figyelj milyen szar. Várj, de az be van neked kapcsolva. Aha, várj. Na Flóri számolj. Ja? Meddig? 60. Már most sötét van. Jó. Jó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tudom, hogy itt vagy előttem. De akkor ne lesz. 11, 12, 13, nem leszek 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 60! Nem látom a palit. Az komoly. Hogy elbújt. Jó, vakú, az kell most. Jó, ez. Hát ez szerintem egyértelmű, hogy hova. Ó, van 2 tippem is. Itt vagy szerintem. Nehogy megijedsz, mert beszarok. What? Nem, amúgy nem tudom, hol van. Elől lenne ott. Hol van? Ez nagyon paráskő. És egy picit ilyen homályos lesz a kam. Hogy? Hova az Istenbe bújt? A Poli hova bújt? Én nem tudom. Ja, akkor megnézem ott a második tippem. Itt egy macsek. Oda. Húha. Oh. Nincs itt senki, broszki. Aha, szerintem ott van. Találtam pocát. Akkor 60-ig számolj. Nekem mindegy. Aha, hát akkor 60-ig. Hát akkor van kam 2, azt ja. Ja. Megyek bújni. Hát merre menjek? Várjál. Vagy arra mész, vagy arra. Hát nekem fingom sincs, hogy merre menjek. Ide bebújok a sorokba. Nem oda a kutyákhoz. Jó. Mondjuk én is azt tudom. Ugyanoda bújtam, mint ő. Úgyhogy ez most szerintem erre nem számít. Hát remélem. Mik ezek a hangok? Na hát ilyen hamar, Istenem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 7, 58, 59, 60, 70, 70. Most ez komoly! Abban a pillanatban meg is vagy.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Most leveszem még a fényt is teljesen. Hogy ne lásson, pedig itt vagyok mögötte. Megyek haza. Ezt biztos eljátszottam, mert fotózott, vagy rám közelített, vagy nem tudom. Most ment el itt előttem. Bali előttem ment el. Úristen, a Bali előttem ment el. Jézusom. Várjatok. Jaj. Jaj. Ott menjek valami más búvóhelyre. Láttam, hogy fotóztál az elején. Én nem fotóztam. De Én eskü nem láttalak. jó. Annyi az idő. 43 van, 7:43. Hát akkor lehet még egy kör. Még egy. Még egy belefér. Jó. Akkor én kereslek tégedet. Jó, hát akkor számolj. Jó. Most 40-ig, jó? Jó. Nem, akkor 50. Jó. Most arra bújj direkt, jó? Valamerre arra, mert most erre irányítom. 3, 2, 1 és... Jaj. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. 50! 50, 50!